Ezzel kalandú ember, létrehozok egy csomó dobozot és leigázom a világot. Á, ti láttatok már ennél szebb dolgot valaha? Nem hiszem el. Én még sose játszottam shaderos Minecraft-tal életem során, mert nem volt az elég jó a videókártyám, de végül sikerült, mivel van végre egy új videókártyám, így rájöttem, hogy nem csak az az előnye, hogy tudok 1080p 60 fps-re live-olni, illetve videózni, hanem be tudok rakni shader spekkeket is. Srácok, isteni, nézzétek, hogy milyen jól néznek ki a fellük. Tudom, hogy ez a shader spek, ez a nagyon leárt lemezek, már mindenki használja, de nekem ez még nagyon új dolog, és hát ja, ezt nem azért elég jól néz ki. Szóval, na hát, sziasztok srácok, én Nixvék, és elkezdtünk egy újabb videóhoz, amelyben ma egy nagyon durva dolgot fogunk csinálni. Mégpedig elkezdünk egy túlélő világot, ám beírtam a világ nevének azt, hogy computer, mármint számítógép magyarul, és elvettek a világba valahol legenerált egy számítógépet, ami beszélni fog hozzánk. Szerintem ez elég durva, viszont lehet, hogy ez a számítógép gonosz, erről nem írt senki semmit igazából, de na, engem nagyon érdekel, szóval vágjunk is bele ebbe a gyönyörű shader spekkes világba. Szerintem nagyon jól néz ki minden. Amúgy srácok, ajánlhatok ti is nyugodtan shader spekeket is. No ne! Átjön a fény! Te jó ég, még a fal leveleket is átjön a fény, számomra ez azért elég új dolog. Meg mozognak a fal levelek, ami nem tudom, engem kicsit mondjuk irritál, de szerintem ez iszonyatosan jó néz ki. Ne, el sem tudom képzelni, hogy eddig hogy tudtam sima Minecraft-tal játszani, mert így shader nélkül. Már biztos sem tudnám állítani úgy sima Minecraft-ra, mert ez iszonyatosan jó élmény nyújt. Már szerintem úgy érzem, mintha nem is Minecraft-tal játszanék, esküszöm, mintha valami új játék lenne. Ez egyszerűen hihetetlen. De tényleg srácok, ha tudtok ti is jó shader packeket, akkor azt mindenféleképpen írjátok le nekem, mert nagyon érdekel. És vágtunk már jó sok fát, szerintem ennyi elég lesz a kezdés. Ez itt vannak állatok, szóval az is jó lesz. És akkor szokásosan szerezzük meg ugye a mi kis kőcuccainkat, azért ez elég fontos szerintem. És itt egy csirke, a csirkét meg akarok megölni. 3-4 ütés volt, mondjuk majd kardot úgy is csinálunk. Nézzétek srácok, ott az árnyékom, értitek? Ez nekem annyira új dolog, hogy ezt el sem tudjátok hinni, de és írjátok meg, hogy egy 10-es skálán nektek mennyire tetszik, vagy egy esetleg számotokra irritáló az, hogy ennyire fényes, meg jó minden, ezt írjátok meg. És ha jól látom, a betű típusok is megváltoztak, mert ilyen kerekebbek, szebbek lettek, vagy lehet, hogy csak én látom úgy. Nem tudom, ezt is írjátok meg. És 12 darab kőre van szükségem. Azért, mert ugye így lesz a jó, azt hiszem, ennyi kell pont. Hol vannak a crafting table? Itt a crafting table, nagyon jó. Csinálunk kell egy ilyet, ugyebár, illetve egy ilyet. Nem is ilyet, rájöttem, hülye vagyok, bocsánat. Így ilyet akartam csinálni. És hát tudjátok, bizonyosok, még le kell menjünk egy kőért, és talán még menjünk bányászni, amíg majd a kis húsaink sülnek. Hát, ha találunk valami értékes dolgot, és kíváncsi akar a számítógép, hogy ez mit fog csinálni, amit nagyon modern, meg ilyesmi, de ti is vagy nyugodtan olvastatok utána. What? Még a toll is megváltozott, ez elég érdekes. Minden esetre én amondú vagyok, hogy akkor ugye ez megvan, és szükségünk van, akkor ugye még csinálnunk kell egy ilyet. Egy jó kis csákányt, és akkor elmegyünk vadászni. Pár darab húsra mindenféleképpen szükségem lesz az útra. Itt van egy csirke, ott van pár tehén, meg itt is vannak csirkék, még ezeket gyorsan levadászom. Amúgy nem tudom, a csirkehús amúgy szerintem nagyon nem éri meg, inkább disznót vagy marhát éri, mint ilyen bocit ölni. Mondjuk nem, mint hogyha bármilyen állatot jó lenne megölni, de a csirkét nem igazán éri meg, szerintem inkább tartani érdemes a tojása miatt, mert a tojásból ugye még több csirke lesz, és hogyha sok csirkét van, akkor érdemes igazából levágni. Itt már vannak pacikák is, nagyon több állatot nem ölünk meg, szerintem menjünk, és akkor igazából ezt a húsikát süssük meg, vagy sok húsikát. Van úgyis jó sok fám, és talán megpróbálok követ szerezni, amíg sülnek a húsok, hát akkor ezzel kezdjük mondjuk, hogyha már csináltam csákányt, megpróbálok keresni talán, vagy várjátok srácok, itt van szén, na jó, ez shaderben mindig ki akartam próbálni, srácok, ez a legjobb, ezt a sima Minecraft alapból is betehetik, de ezt figyeljetek srácok. Nem, itt nem világít,
Nem már, pedig én megvoltam, de így máshogy világít. Viszont van egy pár ilyen shader pack, amelyben hogyha kezünkbe tartjuk, akkor is világít a fákja. Hát sajnos csak ez pont nem olyan, de majd keresek olyat is. Azért azt a sima Minecraft-ba is berakhatnak, és ott van vas. Ott van vas. Én szerintem levegyek a vasért. Azaz, ez az, srácok. És ne! Ha azt meri mondani... Jó, kész, én elássam magam. Ahogy jön fel ugye a fákjából a hő, akkor ha majd nem tudom, próbáltok, hogy egy gyertyát meggyújtotok, vagy valami. Ez víz. Wow, ez víz, ezt nem néztem volna ki amúgy belőle. Úgyhogy ha egy gyertyát meggyújtotok, vagy valamit, és fölé hajoltok, akkor látjátok így a gőzt, vagy nem is gőzt igazából, hogy így hullámzik minden. És itt is azt látjátok, hogy így hullámzik. Azért ezt nem néztem volna ki egy shader packből, hogy ezt megcsinálják, de azért elég durva szerintem. Viszont nincs elég jó szuszom ahhoz, hogy küzdjek zombik azt, szóval hiszen vissza is megyek. Annyira jó ez a shader pack, srácok, nekem nagyon-nagyon tetszik. És lassan itt az ideje menni, mondjuk a nap az elég ronda szerintem. Szóval gyorsan eszik, ezt meg is van ez a hús, ezt gyorsan kiégetjük. És igazából utána már mindenünk megvan ahhoz, hogy szerintem elinduljunk. És megkeressük a számítógépet, ami szerintem elég durva. Még egyet gyorsan égessen ki. Gyorsan megvárjuk. Amúgy srácok, írjátok meg, hogy ti milyen shadert használtok, hogyha használtok. És akkor megpróbálom azt is letölteni, és akkor kipróbáljuk azokat is, mert én nyitott vagyok minden shader trackre amúgy. Srácok, ennyi, készen állunk, mehetünk is, keresünk a számítógépet, nem tudom melyik irányba induljunk el. Menjünk fel mondjuk egy hegyre és nézzük meg, hogy ott igazából miket találunk, ez engem nagyon érdekel. Szóval, ja, ezt én mindenféleképpen meg szeretném nézni. Oké. Annyira jó, hogy így a nap így megy, meg a füvek így mozognak. Mondjuk az, hogy mindig mozognak, az egy kicsi számomra irritáló, de meg lehet szokni végül is, semmi sem tökéletes. Mondjuk biztos vannak nagyon jó shader packek, azon gondolkozok. Hát nem is tudom, menjünk mondjuk errefele, nézzünk körül, hogy merre találjuk meg igazából a számítógépet. Felhők, a felhők is mások annyira gyönyörűek amúgy, de tényleg. Hát itt nincs, ez biztos. Itt van... Srácok. Ott a számítógép! Hát ezt nem hiszem el, meg kell néznünk, srácok, te jó ég! És ilyen közel voltatok, nem is volt érdemes így felszerelkezni. Nézzük meg akkor, hogy itt mik vannak. Hát hatalmas nagy, szóval kicsit érdekes. Viszont ha jól látom, akkor háttal vagyunk neki, ugye? Mert nem látom az egeret meg a billentyűzetet, mert szerintem az is van hozzá. Oké. Hát ez hatalmas, srácok, te jó ég, mi az Isten ez? Ott van a távolban egy falu. Azt a minden is, srácok. Ez eléggé nagy. Hát nem hiszem el, ott a bekapcsolok a kikapcs gomb. Ez az egér. Azt a srácok. Ez milyen jól néz ki. Milyen jól van megcsinálva. Azt a mindenit. Ez szerintem a billentyűzet. Ez lesz a maga a gépház és a számítógép is. Azt a srácok, milyen jól néz ki, hát ezt nem hiszem el. És wow, van egy bekapcs gombja, azt hiszem kapcsoljuk be és nézzük meg, hogy mi ez. Érdekel. Kapcsoljuk be és akkor nézzük meg, még amíg bugtol, addig nézzük meg, hogy mi lesz ebből. Nagyon érdekel engem. Zezelek, hajlandó ember. Létrehozok egy csomó robotot és leigázom a világot. Fejet hajtasz előttem, akkor megkímélek téged a haláltól. Ha is amúgy followoljatok fel XP Twitch csatornájára. Úristen, srácok, hát ez nem jó nekem, bárok, srácok, üssük szét szerintem. Gyorsan a kábeleket, ha kihúzok, akkor az úgy nagyon megtenné. Üssük szét gyorsan a kábeleket, és akkor nem lesz összeköttetése. Jó, és ezt is kiütjük gyorsan, és akkor még ezt gyorsan megkiütjük ezt a kettőt, és akkor nem lesz teljesen összeköttetése. Jaj, wow, úristen, srácok, hol vagyunk? Na ne, srácok, egy gravity. Gondolom, hogy szétütöttük a gépet, így nem is tudom, így elteleportálódtunk, vagy nem is értem igazából, de szerintem sikerült megállítanunk nagy nehezen a számítógépet. Viszont így elég bonyolult, mert nem látom a vizet a shader packtől, de ha már itt vagyunk, legalább tényleg kipróbálhatjuk shader packkel a gravity-t, engem úgy is érdekelt. Így mondjuk elég nehéz, egy kicsit minden túlságosan fényes, a víz se annyira látható, milyen így... mondjam, hogy átlátszó, vagy nem tudom, de így is izgalmas. Hát srácok, amit a gép mondott, kicsit azért rémisztő volt, de szerencsére elpusztítottuk, szóval nem lehet belőle nagy probléma. Szerintem amúgy, ha jót akartok magatoknak, akkor sose írjátok be a seednek azt, hogy computer, mert akkor ezzel fogok ti is találkozni, és ez nem túl jó szerintem. Viszont át már valaki a negyedik stage-et is kivitt, ebből nem lesz első helyezés, de legalább kipróbáljuk a gravity-t, mondom, shader-re, ami elég jó, főleg ha látnám a vizet is, az mondjuk ez jó lenne, mert ez, ugye az átlátszó víz az annyira nekem nem tetszik.
Oké. Hát lehet, hogy megéri mindjárt kikapcsolni a shaderpacket, mert egyszerűen nem látom, hogy hol a víz, és hát ez eléggé bosszantó tud lenni. Mondjuk próbálok meg innen. Aha. Itt a víz, oké. Azért mikor már közeledek hozzá, akkor kicsit látom, de meg nem mondtam volna távolról, hogy ez ott a víz. Mindegy, lehet, hogy a top 5-ben benne leszünk, ha ügyesek vagyunk. Azt, ez nagyon nehéz, mert ezt tud, ismerem. És ne! Ott volt a víz, na erre beszélt, hogy ott a víz, simán beleestem volna, csak látom. Na, most legalább tudom, hogy hol van itt a víz. Amúgy olyanok, mint valami kék blokkok, vagy nem tudom, na mindegy. És benne leszünk a top 5 helyezésbe, szerintem ez baromi jó. Remélem nem fog senki sem megelőzni. Oké, pont nincs itt senki, szóval sikeresen beértünk negyedik helyezésként. Na! Köszönöm srácok a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor légy szíves, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és ne felejtsetek a csengőt sem megnyomni. A következő videóban találkozunk, és ne felejtsetek el játszani a MySide szerverén. Én XP voltam, sziasztok!